Oh, hát igen, ismét mit csinálunk? Nem dolgozunk, hanem szervíz van. Sajnos nem indult az autóm, úgy néz ki, hogy generátor problémám van. Ezért most szétszedjük, megnézzük a sorozatszámát, hogy ezáltal ki tudják cserélni, tudjanak nekünk adni egy felújítottat, vagy gyárit, vagy valami más. Csak az a lényeg, el tudjak menni dolgozni, mert ez a két dolog, amit utálok a világon a legjobban. Nem tudok dolgozni, és nem fizet neki. Ez a kettő, de azt nagyon. Hála Istennek van nekünk hozzá szerszámunk, kis varázsos dobozok, amiben minden megvan nekünk, hogy szétszedjük. Kiállunk most lebontani ezt az egészet, úgyhogy a mai nap a meló helyett szervíz. Probléma, hogy fogalmam nincs, hogy mit csinálok, mit kell szétszednem. Majd lesz valami. De amint láttátok az előző videóban, a Bobcatet is megcsináltuk. Mondjuk ezt lehet azért, mert profi vagyok. Mindegy, egy szónak iszáz a vége, bontsunk! Ugye hamar rájöttem, hogy valami majd a csavarokat bele kell tegyem, ezért én úgy gondoltam, hogy ha könyves vagyok, akkor már fángliba fogom tenni. Mondjuk azt nem gondoltam át, hogy ekkora nagy szívás, és így szét kell minden is szedni. Elméletileg már ott látszik a kicsike, hát feladat elvégezve, kiszedtük, most jön igazából a neheze, telefon, körbe kérdezzük, hogy hol van ilyen a környéken, mivel nincs más megoldás, biciklire pattanok, elmegyek érte és elhozom. Jól hallottad, biciklire?